Hát azt biztos, hogy csinálsz egy gyorsan, azt meredeken belemelkedsz a napba. Azt nem, biztos nem, napban nem. Rám is kell gondolni, vésik vagyok. Valami valahol leoldasz azt jó. Szóval voltak én szólni. Bazd meg! Ajajaj! Faszom, bazd meg! Mi a fasz volt ez, hallod? Hallod, csontra húztam a magasságit, mikor. Azért húzom, hogy megemelkedek, ha mat, mert húzom lefelé a sorra. Azáltal, hogy a parkát húzom föl. Ott hagytam minden cigimet, sörömet, bazd meg. Jó meleg íz van a kocsiban. Sziasztok! Jó. Elég meg az egészség. Sört már nem lettem ki ebben az beszélásban. De miért nem szóltál, baszki? Hát most ott voltam benne. Hello. Teljesen igazából te is tetted a szólát. Persze már. Jövök is ám le. Kombinált fogóhelyet, mondjuk egy Most jó magasan van.